Sziasztok! Ez itt az 1 perc mobilizáció, és ma egy picit elhanyagolt izmot, az előső lábszárizmot fogjuk lenyújtani, illetve ezt az izomcsoportot fogjuk lenyújtani. Mikor van erre szükségünk? Főleg tipikus példa egy bokasérülés után eléggé beszokott szűkülni ez a úgynevezett plantárflexiós, tehát spiccelő mozdulat, de ha belegondolunk, a mindennapi életben is elég keveset használjuk ezt a mozdulatot, pedig a járás fázisában is nagyon fontos. Én megmutatom, hogy hogy tudjuk lenyújtani ezt az izmot. Helyezkedjünk el állásban. Én most a bal lábamat szeretném lenyújtani, tehát az lesz hátrébb, a jobb lábam pedig előrébb. Visszafeszítem a lábfejemet mindenképpen spiccelésbe. Nagyon fontos, hogy a lábujjak nem maradjanak visszafeszítve, azok is ugyanebbe az irányba nézzenek. Minél hátrébb rakom, és így szépen megpróbálom a térdemet közelíteni a talajhoz. És picit visszajövök először dinamikusan, picit bemobilizálom ezt a területet, utána pedig benne maradok. Nyugodtan lehet egyébként kapaszkodót használni a feladathoz, és próbálok benne maradni, ilyen fél perc, 1 percig is akár, mindig picit tovább fokozva a nyújtást, hogyha érzem, hogy engedett. Ez lenne tehát az előső lábszárizmoknak a nyújtása, mindenképpen bokasérülés után, ha már a mozgásterapeutánk engedi, mindenképpen vele konzultálva, de érdemes ezt a gyakorlatot elsajátítani. Remélem tetszett a mai epizód, legközelebb találkozunk, sziasztok!